ha valaki ott van. Amikor ünnepelünk, nem csak a pillanat számít, hanem az út is, ami idáig vezetett. A közös munka, a közös álmok, a hit, hogy egymásra még számíthatunk. Egy hely, ahol az ünnep nem csak esemény, hanem találkozás. Régi emlékekkel, új történetekkel, közös pillanatokkal. Itt tudjuk, hogy az erő nem a szavakban lakik, hanem a tettekben, abban, hogy figyelünk